A Klímabarát Települések Szövetségével konzorciumban nyert pályázati támogatást Jászfényszaru a települési klímastratégia kidolgozására. A terv illeszkedni fog a korábban kidolgozott megyei dokumentumokhoz, és a környezetvédelme mellett alapja lesz a későbbi fejlesztési és tájékoztató programok megvalósításának. A lehető legszélesebb társadalmi egyeztetés körében kívánja az önkormányzat elkészíteni, megvalósítani, és éppen emiatt nem csak, tehát hogy nem egy végleges stratégia készül első körben, hanem egy egyeztetési változat. Ezt széles körű társadalmi egyeztetésre visszük. A projekt ezeket a tevékenységeket is támogatja, illetve nagyon fontos, hogy a programon belül egy elég széles körű ilyen környezeti szemléletformálási program vagy programok is meg fognak valósulni. Az Európai Uniós és kormányzati támogatással készülő stratégia keretében már elkészült egy helyzetértékelés, amely tartalmazza, hogy a településen milyen mértékű a közlekedésből, ipari tevékenységből vagy épp az energiafogyasztásból származó üvegházhatású gázok kibocsátása. Áttekintették azt is, hogy mindebből a helyi zöld felületek mennyit képesek elnyelni, semlegesíteni. Ennek alapján határozzák meg a helyi szintű intézkedési tervet, feladatokat. Elkészült a teljes egyeztetési változat, ezt egyelőre még az önkormányzatnak a szakértői nézték át, ők már megadták a visszajelzést, hogy mi az, amit még módosítani szükséges. A következő hónapban a települési éghajlatváltozási kerekasztal vitatja majd meg az anyagot. A városi intézmények, civil szervezetek, társönkormányzatok képviselői vesznek részt a megbeszéléseken, majd a tervet a lakosság széles körben a város honlapjára kikerülő dokumentumból ismerheti meg, illetve véleményezheti. Várhatóan az év végével zárják le a stratégia kidolgozását. Az önkormányzat véleményezte, az önkormányzat már látja, hogy a 2021-27-es időszakban pontosan milyen projekteket szeretne megvalósítani, és ezeket illesztettük az ő javaslataik alapján a stratégiában. A legfontosabb feladat, amelyre kitér a stratégia, az üvegházhatású gázok mennyiségének csökkentése, illetve hogy miként tudunk alkalmazkodni a már zajló klímaváltozáshoz. Mindezt kiegészíti harmadik feladatként a környezeti szemléletformálás. A készülő tervet a kerekasztal beszélgetések mellett legközelebb júniusban a kis- és középvállalkozások, illetve civil szervezetek számára elérhető workshopokon ismerhetik meg az érdeklődők.